Jelen rendelkezésre álló adatok szerint minden negyedik felnőtt szervezetében túl sok zsír raktározódik el, amely jellemzően a májban koncentrálódik. Nagyon sokáig a zsírmáj állapotát az alkoholfogyasztással kötötték össze, azonban ma már tudjuk, hogy kialakulásának hátterében szerepet játszanak a feldolgozott élelmiszerek is, amelyek magas fruktóztartalommal, magolajokkal és feldolgozott szénhidrátokkal vannak tele. Ezek az erősen feldolgozott élelmiszerek túlterhelhetik a máj fő sejtjeit, így inzulinrezisztenciát okozva, aminek következtében ezek a sejtek elkezdenek több zsírt, úgynevezett triglicerideket termelni. Idővel, ha a máj elzsírosodik, úgy fájdalmat vagy érzékenységet tapasztalhatsz a jobboldali bordád alatt, illetve kisugárzó fájdalmat a vállad vagy nyakad jobb oldalán. Olyan jelek is megjelenhetnek, mint a pókszerű vízszerek, mivel a máj nehezebben szűri a hormonokat, amelyek felhalmozódhatnak és gyengíthetik az ereket, ezáltal lassítva a vérkeringést. Sajnos, ha továbbra is szennyezed a májad erősen feldolgozott ételekkel, úgy az súlyosbíthatja a helyzetet. Mielőtt rátérnénk az 5 élelmiszerre, amely segíthet kitakarítani a zsírt, a májadból fontos lehet arról is szót ejtenünk, hogy milyen élelmiszerek járulhatnak hozzá ennek az állapotnak a kialakulásához. Először is nem kell teljesen elkerülnöd a feldolgozott élelmiszereket, azonban nem szabad őket az étrendet fő alkotó elemeként fogyasztanod, mert csak tovább súlyosbítják a problémát. Nézzük meg azokat a fő kiváltó tényezőket, amelyek fokozzák a májzsírosodást, és amelyeket érdemes korlátoznod, ha szeretnéd megőrizni májad egészségét. Az alkohol károsítja azt a gépezetet, amely normál módon szállítja ki a zsírt a májból. Amikor zsír képződik, elkezd megakadni a májban. Néhány alkohol közvetlenül is átalakulhat májzsírrá. Továbbá a magas hőmérsékleten sütött ételek, különösen a növényi olajok használatával készültek, károsítják a máj energiaközpontjait, így gyulladást okozva. A kukoricaszirup vagy gyümölcslé koncentrátumokban található fruktóz egyenesen a májba kerül, ahol zsírrá alakul. A pizzatészták, kenyerek, sütemények, kekszek és minden finomított lisztet tartalmazó étel szintén alakulhat át telített zsírrá, ami a májban raktározódhat el, ráadásul káros emulgeálószerek és adalékanyagok társaságában. Még a túlzott nassolás is magas inzulinszintet tart fenn, ami megakadályozza, hogy a máj elégethesse a tárolt zsírt, így végső soron túlterheltté válik. Röviden, a túlzott alkoholfogyasztás, az erősen feldolgozott élelmiszerek, valamint az egészségtelen növényi olajokkal készített ételek mind-mind hozzájárulnak ahhoz, hogy májadban egyre több és több zsír halmozódjon fel. Ahogyan említettük, nem probléma, ha étrended részét képezik ezek a választások, de a mértékletesség nagyon fontos. Gondolj bele, léteznek olyanok, akiknek egy napi étkezését csak ilyen típusú élelmiszerek alkotják. Ha esetleg te is ebbe a csoportba tartoznál, úgy mindenképpen szükséges lesz változtatásokat eszközölnöd étrendedben. Most, hogy áttekintettük a máj zsírosodását okozó ételeket, térjünk rá azokra az élelmiszerekre, amelyek viszont hozzájárulhatnak egészségének megőrzéséhez. A máj csodálatos szerv, amely képes teljesen regenerálódni még komoly sérülések után is. A regeneráció egyik legjobb módja lehet a böjtölés folytatása. Különösen hatékony választás az időszakos böjt. Néhány tanulmány szerint az időszakos böjt akár 40%-kal is csökkentheti a máj zsírját mindössze 12 hét leforgása alatt. Sőt, a ketogén diéta még gyorsabban, akár néhány hét alatt is eredményt hozhat. Azonban ilyenkor előfordulhat, hogy gyengének érzed magad, mivel a májad a zsírszövetben tárolt méreganyagokat tisztítja. Ezért nagyon fontos a megfelelő ételek fogyasztásával támogatni a májat, mivel néhány tápanyag gyorsíthatja a tisztulási folyamatot és csökkentheti a gyulladást. Első. Kolint tartalmazó ételek, ide sorolható például a tojás sárgája, valamint a marha vagy báránymáj. A kolin segít a májnak olyan különleges részecskéket előállítani, amelyek a zsír szállítására szolgálnak. Kolin nélkül a máj nem tudja megfelelően szállítani a zsírt, így előbb-utóbb felgyülemlik. A kolin emellett epesavakat is termel, amelyek segítenek a zsír lebontásában és a salakanyagok eltávolításában. A tojás sárgája, marha és báránymáj a legjobb természetes forrásai a kolinnak. Érdekességként megemlíthető, hogy az 1970-es és 80-as években csökkentették a tojás és zsírtartalmú ételek fogyasztását,
aminek köszönhetően a májzsírosodás aránya több mint 300%-kal nőtt. Nem utolsó sorban a tojás és a máj rendkívül alacsony szénhidrát tartalmú, ugyanakkor könnyen emészthető fehérjében gazdagok, amelyek csak tovább támogatják a májat. Mindenképpen javasoljuk, hogy fogyasz napi 2 tojást, ha szeretnéd megőrizni májad egészségét. Második. Keserű zöldségek, mint a borsmustár vagy a kellkáposzta, olyan fitotápanyagokat tartalmaznak, amelyek támogatják a máj egészségét. Ezek a keserű zöldségek kötődnek a bélrendszer receptoraihoz, amelyek jelzik a májnak, hogy több epét állítson elő és szabadítson fel. Végső soron az epe kötődik a zsírokhoz, így kivonhatja azokat a májból. A kellkáposzta és a brokkoli csírák emellett tartalmaznak szulforafánt, amely segíti a májat a glutation termelésben, amely az egyik legfontosabb antioxidáns a szervezetünk számára. Harmadik, zsíros halak. Például a vadlazac, szardínia és makréla gazdag omega-3 zsírsavakban. A konzerv szardínia vízben és nem olajban tárolva jó és olcsó forrása az omega-3 zsírsavaknak. Többek között az omega-3 csökkenti a gyulladást és aktivál olyan alfa receptorokat, amelyek arra utasítják a májat, hogy az elraktározott zsírt energiává alakítsa, nem pedig további zsírként tárolja. Az elmondottak alapján mindenképpen javasoljuk, hogy próbálj meg legalább heti 3 alkalommal zsíros halakat fogyasztani. Negyedik. Taurint tartalmazó ételek. Ide sorolhatóak a marha és bárányhús, a sötét húsú baromfihús, mint a csirkecomb vagy a kacsamell, illetve a kagylófélék. A máj természetes módon termel taurint, de étrendből is szükséges pótolni. A felsorolt húsok ráadásul nem csak taurint tartalmaznak, de koenzim Q10-et, cinket és szelént is, melyek mind fontosak a jó májfunkciók fenntartásához. Ötödik. Kénben gazdag ételek. A kénben gazdag élelmiszerek képesek aktiválni olyan méregtelenítő géneket, amelyek segítik a májat a sejtek helyreállításában. Ezek az ételek segítenek kikapcsolni a zsírraktározást elősegítő géneket is. Ebbe a csoportba sorolhatóak az articsóka, fokhagyma, kovászos káposzta, kellkáposzta, hagyma vagy a retek. Ezeknek az élelmiszereknek a rendszeres fogyasztása hozzájárulhat a méregtelenítéshez és a zsírszövetek hatékony lebontásához. Összefoglalva, ha szeretnél májtámogató élelmiszereket fogyasztani, úgy az alábbiakat érdemes választanod. A tojás és a máj pótlása segíthet a megfelelő kolinszint biztosításában, a borsmustár és a kellkáposzta javíthatja az epeáramlást, a zsíros halak pedig hozzájárulhatnak a gyulladás csökkentéséhez és a zsírégetéshez. Végül, de nem utolsó sorban a vörös húsok és kagyló pótolhatják a máj számára szükséges taurint, és pozitívan befolyásolhatják a koleszterin szintet is. Végezetül, ha szeretnéd hatékonyan támogatni májad zsíreltávolítási folyamatait, úgy a megfelelő táplálkozás mellett az alábbi életmódbeli változtatásokat javasoljuk. Naponta fogyasz legalább 2 liter jó minőségű ásványvizet, hogy hidratált maradj. A megfelelő hidratáció hozzájárul a vér higításához, így megkönnyítve a zsírok elszállítását. Másodszor fogyasz máj tisztító gyógynövényeket és fűszereket, például kurkumát, gyömbért, fahéjat, csalángyökeret, máriatövist vagy zöld teát. Harmadszor az étkezéseket 8 órás időablakban tartsd, miközben 16 órán keresztül böjtölsz, így lehetőséget biztosíthatsz a májadnak a pihenésre és a regenerálódásra. Végül, de nem utolsó sorban a rendszeres napfényexpozíció növeli a tested D-vitamin szintjét, ami támogatja a zsír eltávolítását a májból és csökkenti a gyulladásokat. Te hogyan gondoskodsz májad egészségéről? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak találod az elhangzottakat, úgy kérlek, iratkozz fel csatornánkra, lájkolj minket, valamint oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed és jó egészséget kívánunk!